Na, sziasztok gyerekek, én Játszint vagyok, és nagyon sokan hiányolták már a videómat, méghozzá elég sokan, és akkor úgy gondolom, hogy egy honfoglalóval térek vissza, és meg is vannak az ellenfeleim. A mai ellenfeleink Mici Mackó 727 és Smartinix 2001, hát én a szokásos helyemre teszem ugye a várom, én vagyok tehát a zöld. Az egyik 33-as szintű, 23-as szintű, és Martinix 2001 pedig 12 szintű. Milyen eredetű étel a pacolpörkölt harc? Szerintem ez magyar. Jól van. Ilyen kérdésekre mindenki tudja a választ, ez egy nyomorék fog lenni, ez a Martinix. Ahogy nézem, majd kiírtsuk innen, hogy nagyobb gond remélem nem lesz. Szerintem Románia. Szerintem is. És a játék szerint is. Na, aztán a piros tesz, a piros ide, én ide, ha a piros ide, akkor én ide. De nagyon könnyen lehet, hogy én most ide teszek inkább is. Milyen típusú hangszer a bongó? Ütős. Nekem volt igazam. Az tényleg történt. Lólengés! Pedig volt már ez a kérdés, és akkor sem válaszoltam jól, és most sem, sajnos. Na jó van, nem az a lényeg, még vezetünk, talán meg is nyerjük, én bízom benne. BMW. Skoda, figyeld meg. Nem! BMW. Na! Jó van. Vágássuk a játékot. Ez buzi. Jó, nem baj. Egyébként még MC. Mondtam a D az ám az átres, kurva Isten hozzá. Hát, Istenem! Jó van, ne odakudjatok. Válaszolj. 10-szer. Jaj, 5-szer. 4-szer. Jó van, és vezeti is a kört. Mici Mackó 300-at ad ilyenkor, de nem baj, már majd ezt gyorsan behozom. Visszavonulás. Válaszolj gyorsan. Mondjuk legyen 60, 75, 25, akkor jó. Még jó, hogy kevesebbet írtam. Egyébben 1900. Siess. Hát mondjuk. Áj, de jó! De jó, hogy kevesebbet írtam. Az
tényleg Az. történt? Most gyorsan az tényleg lett Ciprus királyság 1949. ...1797. Jó, van ugyanannyi pont, de én vagyok az első helyen. Hány magyarországi város fogja rába? Hát 1. 4. Jó van. Én csak 3-at tévedtem. Mikor megint 300-szor elhúzok. Megéppen lett 1982 mondjuk. Hát Istenem, hogy többet írok. Na most azt fogja vezetni a kör, aki eltalálja 1970. Ó, tudom, nem leszünk, tudom én azt. De, jó van. És akkor vezessük a kört a harc előtt. Kezdődjön a csata! Első kör. Angár. Egyből kigyőztenek Góliátot. Szerintem Daniel. Dávid! Jó van most. Feltámadás! Milyen lózó. Szerintem lampa vagy villany. Lampa jó van. Figyeljétek meg itt vakumán. És hát itt baszom el, mondtam én! De úgy mondtam meg, hogy csak, na bazd meg, hogy elbaszom. Előre már tudtam, bazd meg. De honnan? De honnan? Migráció. Siess! Hány perc? 8 vagy 7. De jó, hogy gyorsabb voltam, bazd meg. Na és akkor most megpróbálom megvárni a várát. Második kör. Feltámadás! Mit jelent a feadunk szó? Bazd meg! Siess! Bírjátok lehet. Jó van! Egy vár legyőzve tehát. Meghódítottad a piros birodalmat. Angár! Mi a vétózás? Mindjárt jövök vissza. Egyetértést a tiltakozás. Harmadik kör. Angár! Az alapja közül. Szerbia, hát ilyen hülye, hogy lehetek ilyen? Nem, Szlovákia. Melyik évben? Na gyerekek, 10 perces lett a videó, ezt lerakom. Vagyis hát ezt véget vetem, és másodpercek múlva jövök vissza, addig is